Szevasztok, üdv mindenkinek! Egy olyan reakció videóval fogok most jelentkezni, ami igazából már megtörtént a reakció, tehát nem lesz vak reakció. Az a helyzet, hogy Bogi szokott engem ellátni ilyen különféle, feleségem szokott engem ellátni ilyen különféle kis hírekkel, meg egyéb dolgokkal, amiket ő így a neten lát, és hogyha esetleg nem találok magamnak olyat, ami az én érdeklődésemet felkelteni, akkor ő biztos, hogy tud nekem küldeni valami olyat, ami felkelti majd az érdeklődésemet. És mondta, hogy jaj, van egy nagyon jó, hogy láttam már az idei évi karácsonyi Coca-Cola reklámot. Hát mondtam, hogy bármennyire meglepő is ez mindenkinek, de nem. Kit érdekel? Na mindegy. És mondtam, hogy nem, és mondta, hogy fú, majd akkor azt elküldi, hogy nézzem meg, és mondtam, hogy de miért? Hát, hogy azt hogy reagáljak rá, és hogy majd mondjam el, hogy mi a véleményem, és hogy majd meglátom majd, hogy milyen felháborító. És gondoltam, hogy nekem már így a felháborodottság az kvázi ilyen alapbeállítottságom, szóval gondoltam, hogy ez tényleg biztos jól fog jönni nekem, és jól fog jönni a csatornának is, meg úgy mindenkinek. Úgyhogy gondoltam, hogy ránézek. Elküldte nekem a linket, és megnyitottam ugye a linket a számítógépemen, és az első sort, a címnek az első sorát elolvastam, és amikor mentem ki, mondta a Bogi, hogy ugye nem, még mielőtt felvettem volna ezt az egészet, mondta, hogy ugye nem olvastam el. Egyáltalán nem olvastam bele a cikkbe. Hát mondom, annyira nem, csak mondom, annyit láttam, hogy AI. És arra mondta, hogy akkor lett lőve a poém. És akkor elkezdtem így fogadni, hogy de miért? De hogy nem a videónak a tartalma. Tehát én arra gondoltam, hogy valami rettenetesen gáz dolgot raktak bele a reklámba, hogy nem tudom, a télapó, vagy a Mikulás egy joint a szájában, vagy akár, tehát valami nagyon-nagyon felháborító dolgot mondott, és mondta, hogy nem, a tartalma az egyáltalán nem olyan vészes, hanem az, hogy AI-jal csinálták az egészet. Most már itt vagyok, már itt vagyunk, most már leültünk, most már nézzük meg ezt a fránya reklámot, most már egyáltalán én is kíváncsi vagyok róla, vagy kíváncsi vagyok rá, hogy miről szól ez az egész, de aztán majd utána elmondom a véleményemet, hogy miről beszélgettünk a Bogival. Tehát akkor lássuk most a reklámot. Jó, hát az egyértelmű, hogy AI, igen. Ünnepelj ma velünk? Hát ez nagyon vicces, hogy teljesen nem oda passzoló állatok vannak. Hát, még jó, hogy előtt átbeszéltem Bogival. Mert ebben semmi felháborító nincsen tényleg. Real Magic. Aha. Na, tehát most már akkor megtudtuk, hogy tényleg a videóban, vagyis hát ebben a reklámban nincsen semmiféle felháborító. Az a felháborító, hogy nincs benne semmi felháborító. Mert próbáltam belőle kihúzni, hogy mi ebben a felháborító, hogy AI-jal csinálták a Coca-Cola reklámját. Egyszerűen én nem értettem. És mondta, hogy nem, majd inkább nézzem meg, és akkor majd magamtól kitalálom, meg mit. És mondtam, hogy én nem fogok tudni semmit magamtól kitalálni, mert én nem értem. Nekem egyrészt édes mindegy, hogy mivel csinálták, másrészt meg éjjel csinálták egészségükre. És aztán arra jutottunk, hogy azt mondta Bogi, hogy szerinte ez egy kicsit ilyen nem is az, hogy felháborító, hanem ilyen szomorú, hogy pont egy ekkora gigantikus multi cég próbál meg ezen valahogy spórolni, hogy a színészektől, nem tudom, a világosítóktól, a kamera operatőröktől, nem tudom, íróktól, zeneszerzőktől, zenészek, mindenkitől, aki részt vesz egy ilyen videónak az elkészítésében, azoktól elveszi a munkát, és nem támogatja őket ezáltal az ő, nem tudom, életüket, meg a keresetüket, meg ilyesmi, hanem inkább tulajdonképpen így a semminek adja, mert hogy az AI az ugye most az nem kap ebből pénzt. És ez már engem egy kicsit tényleg felháborított, vagyis nem a Bogi háborított fel, félre ne estek, hanem az háborított fel, hogy tehát a Coca-Cola tényleg egy tehetős cég,
De ettől függetlenül miért kéne neki bárkit is szponzorálnia? Tehát nekik valami kötelességük a színészeket szponzorálni, meg a nem tudom kicsodákat szponzorálni. Tehát egy teljesen független cég, aki azt csinál a pénzével, amit akar, és hogyha ők úgy gondolják, hogy ők AI-jal fogják csinálni, akkor AI-jal fogják csinálni. Teljesen szabadságukban van, bármikor megtehetik. Szóval én nem gondolom, hogy a Coca-Colának lenne bármiféle nem tudom, ilyen kötelezettsége, hogy bárkinek is elszámoljon azzal, hogy ők mikor és hogyan bánnak a pénzükkel, vagy mit csinálnak, és hova teszik. Úgyhogy én ezt egyáltalán nem érzem felháborítónak. Aztán itt a cikkben, ahogy olvastam, az volt az egyik ilyen dolog, ami feltűnt nekem, hogy ilyen hogy killing joyful Christmas aesthetics. Most mit mondjak, hogyha valakinek tényleg a karácsonyi nem tudom, feeling és a karácsonyi aesthetics, vagy nem tudom magyarul, hogy mondják, pontosan hirtelen, hogyha neki ez a Coca-Cola reklámból jön, akkor az már rég rossz. Nem? Tehát, hogy azért, tehát most nekem van minden évben valamilyen szinten karácsonyi hangulatom, de ez abból jön, hogy a családdal együtt vagyunk, nem kell dolgozni menni, kint hideg van, bent meleg, vannak karácsonyi fények a házban, vagy a lakásban, mit tudom én, főzünk ilyen-olyan dolgokat, adunk ajándékot, stb. Semmi, de semmi köze nincsen a Coca-Colának az én karácsonyomhoz. Hogyha valakinek ezt teszi a karácsonyja, akkor lehet, hogy azon kéne inkább elgondolkodni, nem azon, hogy éppen most idén AI-jal készült. Szóval szerintem mindegy. Ezt megint egy kicsit jobb lenne átértékelni sok embernek. És ez volt, hogy tavaly is AI-jal csinálták, és hogy nagyon-nagyon sokan elégedetlenek voltak ezzel, meg mit tudom én micsoda. Hát megmondom őszintén, hogy elégedetlenkedjenek csak. Tényleg, hogyha vannak emberek, akiknek ez a legnagyobb problémájuk, akkor én megértem, tényleg lehet rajta elégedetlenkedni. Én úgy vagyok vele, hogy oké, a zenészeknek, meg a stb-nek, meg mindenkinek nem ment a pénz, most ment máshova a pénz. Azért ennek az AI stúdiónak, akik megcsinálják ezeket, mert ez ugye azért nem csak egy ilyen ripstrops összeszedett akármi volt, hanem ez egy eléggé magas színvonalú AI videó volt. Úgyhogy szóval én megmondom őszintén, hogy engem annyira ez azért így nem háborított fel. Elolvastam némely hozzászólás is, de tényleg csak az elejére tekertem bele, és volt egy hozzászólás, ami egy kicsikét így, nem tudom, így megtetszett, hogy valaki beírta, hogy eddig ilyen animátorok, meg nem tudom, emberek csinálták ugye ezeket a műsor, vagy ezeket a reklámokat, meg ezeket az animációkat, meg a mit tudom én, színészek, stb. A lényeg az, hogy most már csak a lélektelen AI csinálja. És utána valaki itt írta egy hozzászólásban, ugye visszatekerek, mert véletlenül elnyomtam. Jó, nem találtam meg a hozzászólást, de mindegy, körülbelül arról szólt, hogy valaki beírta, hogy tényleg így eltűnt a szív ebből a Coca-Cola reklám dologból, és aztán valaki írta, hogy érted, a szív eltűnt egy reklámból? Tehát gondold már végig, ezek a reklámok nem azért készülnek, hogy mindenkinek boldog legyen a karácsonya, és nem azért készülnek, mert a Coca-Cola annyira szeret minket. Ezek a reklámok azért készülnek, hogy az emberek vegyék a Coca-Colát, és ez egy reklám. Tehát érted, tehát ezt nem jó szívvel és szeretetből csinálják, ezt azért csinálják, hogy megvegyük a terméküket. Na mindegy, szóval ez is, tehát egy kicsit így az emberek nem tudom, így túl gondolják, meg így túllátnak ezen az egészen. Most mit mondjak, tényleg az operatőr, aki most a Coca-Cola projekten idén meg tavaly nem tudott részt venni, tényleg sajnálom, valahogyan biztosan meg fogják tudni oldani az életüket, én biztos vagyok benne, hogy nem kerülnek az utcára emiatt, de hogyha meg igen, akkor azt viszont tényleg nagyon-nagyon sajnálom. Ez egy ilyen világ. Átveszi az AI nagyon sok dolog felett nem is tudom, az irányítást, és tehát érted, gondolj bele, hogy amikor például, ezt mondtam a Boginak is, hogy amikor otthon ülsz, és lefényképezel egy kis, mit tudom én, szöveget, amit éppen be kell nyújtanod, vagy akármi, és bedobod a ChatGPT-be, hogy fordítsa le neked angolra, vagy fordítsa neked angolról magyarra, akkor ugye ezzel nem sok könycseppet morzsolsz el mondjuk a tolmácsokért, meg a fordítókért, akik meg viszont évtizedeken keresztül dolgoztak keményen, és készültek, és stb. Fejlesztették a nyelvtudásukat.
Ugye ilyenkor arra például nem gondolunk, meg nagyon sok más embernek, akinek elveszi mondjuk az AI a munkáját olyan szempontból, hogy már emberek nem nagyon fordulnak hozzájuk. Például egyébként még az angol tanároktól is, mert ugye egyre többen fordulnak ingyenes appokhoz, ahol vagy mit tudom én, egyéb nyelvtanulókkal tudnak egymás között kommunikálni, vagy ilyen cserenyelvtanulókkal, tehát hogy én akarok tanulni németül, te akarsz tanulni angolul, jó, én német vagyok, te meg angol, akkor segítsük ki egymást, vagy mondjuk esetleg AI appokkal tényleg az emberek tanulnak angolul, ez tőlünk is ugyanúgy szívja le a vendégeket, ezért senki nem lelkizik persze, azért, hogy a Coca-Colát egy AI csinálta, a Coca-Cola reklámot, ezért meg felhördül, hát valószínűleg nagyrészt fél Amerika, nem hiszem, hogy Európában olyan rettenetesen sokan azért így hördülöztek azért, hogy a Coca-Colával mi történt. Szóval megmondom őszintén, hogy én nem látok ezzel semmi problémát. Úgy döntöttek, hogy ők így csinálják, úgy döntöttek, hogy ők így dolgoznak, ők így nem tudom, élik meg a reklámjaikat, és hogyha ők ezt így akarják tenni, akkor azt mondom, hogy basszus, tegyék így, legyen így nekik. YouTube-on is tonna számra látunk AI-t, semmi nem történik, mindenki meg tudja valahogy oldani, hogy a személy valahogy azért mégse vesszen el. Nem tudom. Szerintem én nem látok ezzel semmi különöset. Itt írnak egy-két kommentet, hogy azt írja, hogy gusztustalan például. Igen, és hogy azért, tehát, hogy megsporoljanak egy pár dollárt, ezért inkább AI-höz fordulnak. Én biztos vagyok benne, hogy a Coca-Cola nem ezért csinálta ezt. Én egészen biztos vagyok. Nem tudom, hogy pontosan mi lehet a háttér ennek az egésznek, hogy miért tette ezt a Coca-Cola. Szerintem én azt gondolom, hogy ők is próbálgatják a szárnyukat, próbálgatják, hogy mit ér el mondjuk az AI, próbálják ők is, nem tudom, így modernizálni magukat, benne lenni a vérkeringésben, és megpróbálni az újat, és én úgy gondolom, hogy szerintem a Coca-Cola alkalmaz bőségesen elég embert. Arról persze ugye nem esik szó ezeknél az embereknél, hogy ugye mondjuk miközben lejáratják a Coca-Colát, és mondjuk így leugatják, és mondjuk a Coca-Colának emiatt például, ha visszaesne mondjuk így a kereskedelme, akkor azzal mondjuk például tényleg gyári dolgozóknak, vagy nem tudom, tervezőknek, vagy kutatóknak, vagy bármiféle tudósoknak, akik a Coca-Colának dolgoznak, azoknak mondjuk elvehetik a munkáját. Na, szóval ez is egy ilyen dolog. Úgyhogy millió egy oldalról meg lehet ezt közelíteni, mindenkinek tényleg szíve szerint. Gondolom, nektek is van erről véleményetek, nézzétek meg ti is, majd berakom alulra egy linkbe a videónak a YouTube feltöltését, és akkor ott is meg tudjátok nézni magatoknak, de szerintem olyan nagyon nem fogtok hasra esni, ha esetleg nem néztétek volna meg itt. Én azt mondom, hogy nem tudom, mindenki döntse el magának. Tényleg írjátok meg nekem egy kommentbe, kíváncsi vagyok egyébként, hogy mit gondoltok erről az egészről számomra. Én nem látok benne semmi felháborítót. Ti mit gondoltok erről? Szép napot mindenkinek, és várom a kommenteket. Bye!